Sok szeretettel köszöntünk mindenkit Kovács Irmával, és szeretnénk a kertről egy frissítést adni, sok problémáról is beszámolni reálisan, és arról is, ami jól működik, azért, hogy egy valóságos képet tudjunk mutatni arról, hogy milyen a biokertészkedés, és hogyan lehet munka mellett a kertben önellátásra termelni. Irma, szeretné először egy spenótágyást bemutatni? Igen, akkor az legyen már ma az első. Például a spenót az igazából egy téli növény, habár általában mindenki tavasszal ülteti, de akkor nagyon rövid ideig lehet szedni a spenótot, mert jön a meleg, és nagyon hamar kivirágzik. Hogyha szeptemberben elültetjük a spenótot egy jól elkészített ágyásba, amiben belekevertük a levágott füvet, meg komposztot, akkor egész télen van bőven spenótunk. Vagy hogyha egy fóliába vetjük el, hát úgy szeptember közepén, szeptember végén, akkor egész télen a leveleit szedhetjük a salátába, spenótnak, akkor rengeteg spenótunk van. Például most februárban itt kint elvetettük a spenótot, és közben el kellett utazzak, ez a februári vetés, és nem tudtam gondoskodni róla, nem tudtam figyelni, hogy bújik ki, és mit csinál, és nem volt a fűse még, amit közbeszórni, és akkor jöttek a giliszták, és mind behúzták. Csigák. Nem a csigák, ezt a giliszták is. A régen a giliszta, igen. Ahogy bújt ki, úgy láttam, húzták be már is. Azért kell közben ezt a levágott füvet tenni, később újra van vettem, most nagyon szépen kibújtak. Hát ezek az újak, ezek a kicsi növények, ezek, amiket újonnan vetettél most néhány héttel ezelőtt, és ez a nagy spenót egy csokor jött ki, az összes többi az ágyásban nem jött ki, mert ugye a csigák is főleg lehették. Csigák is, és a régenből láttam, ahogy bújik ki, húzza be. Giliszta. Ami a csigákat illeti, te esténként szoktál fejlámpával jönni a kertbe, és összeszeded a csigákat. Hány csigát találtál legutóbb? Hát, ahol füves rész is van, ott nagyon sok a csiga, és az eső után a csigák nagyon elindulnak. Én csak megijedtem, mikor kijöttem, és láttam, hogy minden ágyás, ahol vetettem, tele van csigákkal. Hát nem is tudnám megszámolni, olyan sok csiga volt. Tehát olyan 500 és 1000 között? Hát 700 volt, ameddig már tudtam számolni, és tovább már nem számoltam. És ez nem csak egy nap volt, hanem többször is? Többször, egymás után, amíg ilyen nedves volt a föld. Mikor nagyon száraz, meg fúj a szél, nem bújnak ki, de rögtön, ahogy öntözünk, vagy esik, akkor mind előjönnek, és mindent lerágnak. Találtunk egy építkezésről maradt nagy fekete filcet, ez több négyzetméter nagyságú. Ezt leterítettük az ágyás mellé, és ezt meg szoktuk locsolni, illetve Irma meg szokta locsolni. És a csigák nagyon szeretik ezt, meg a földet is alaposan meg szoktuk locsolni, és oda gyűlnek alá a csigák, és utána nagyon könnyű őket egy helyen összegyűjteni. Igen, és akkor nem olyan nehéz. Viszont ami még továbbra is egy probléma, az egerek. Itt is egy újabb lyukat ástak, aztán a másik ágyásban is, ugye ez most egy kicsit ki van szélesítve ez a lyuk, mert beleraktuk az egérfogót, de azt láttuk, hogy az egerek betemették az egérfogót, ahelyett, hogy megfogta volna őket az egérfogó, és ez az egérfogó ez nem segített, itt is egy lyuk, ezeket mind az elmúlt 1-2 hétben ásták. Viszont ami jónak mutatkozott, egy ilyen vödör alá beraktunk egy nejlonzacskóba egy régi telefont, és ezt a telefont beállítottuk úgy, hogy éjszaka
ott a föld alatt csörögjön. És többször is állítólag, hogyha az egerek megszokták azt, hogy egyfolytában csörög valami, akkor az nem riasztja el őket, de hogyha időnként csörög a telefon, és időnként szünet van, azt nem szeretik annyira. És a tapasztalatunk az volt, hogy a kertnek a másik részére vándoroltak az egerek. Egyelőre most 5 ilyen régi telefont raktunk oda a földbe az egerek lyukának a bejáratához. Meglátjuk, hogy hosszú távon ez hogy segít. Van, aki valamit belespriccol a földbe, mint például alkoholt, ezzel még nincs igazán tapasztalatunk. Ez itt borsó, és 2-3 hét után ezt egyszer már megkapáltad, ha jól emlékszem. Kapáltam. Miért van erre szükség? Hát a kapálás az nagyon fontos, mert az eső meg az öntözés a földet összetömöríti, leveri, és akkor felkapáljuk puhára, a gyökerek kapnak elég oxigént, és akkor sokkal jobban tud nőni a növény, meg azért is fontos a kapálás, hogy ne száradjon annyira ki a föld. Hogyha mindig frissen újra fel van kapálva, a föld megmozgatva, nem szárad ki annyira, mint hogyha csak úgy áll a föld szárazon. Ez érdekes, mert én azt látnám a képről, hogy ez éppen most lett volna locsolva, de ez csak tegnap volt locsolva ez a rész. Igen, tegnap. Ez itt a saláta, és ez nagyon szépen kezd nőni, de ezt ki kéne pikírozni. Ki kell pikírozzam ahhoz, hogy fejes saláta legyen belőle. Most jövő héten azt követem. És akkor egy részét eldobod, vagy pedig az összes salátát? Nem dobjuk el, nem. Egy része itt marad, itt nő tovább, többit mind kipikírozzuk. És meg lehet egyáltalán ennyi salátát enni? Hát ebből nagyon sok saláta lesz. Vagy hogyha később keserű az íze, akkor még ehető? Az a cél, hogy ne kelljen vásároljunk, és akkor ha van bőven salátánk, az nagyon szép. Most újra kell vessem az ujjat, hogy mire ez lejár, legyen még egy rend. Még egy sor, igen. Irma, ez egy érdekesség itt. Ez az ágyás, ez alig volt gondozva, igazából ezt csak úgy mellékesen csináltad, azért, hogy a kisfiamnak is legyen egy saját ágyása, de éppen ebben az ágyásban a saláták nagyon-nagyon nőnek, pedig gyakorlatilag egyidejűleg ültettük a többivel, sőt utána, és a lepér is jól érzi magát, a hagymáról meg azt lehetne mondani, hogy körülbelül másfélszer akkora, és sokkal erősebb, vagy talán már 2-szer akkora, mint a másik helyen. Vajon miért lehet ez? A föld itt nedvesebb, mert itt csak délután süti a nap, az egy, viszont itt van mellette a komposzt, és talán a komposztól az eső lemossa a tápanyagokat, meg a tyúkudvarról is. Ez a kettő lehet, mert hogyha egész nap süti a nap, akkor a növények nem tudnak olyan jól fejlődni, főleg a saláta. Ez érdekes, hogy a kertben sokféle különböző hely kell, mert minden növény máshogy szereti. Mint például itt a retek, az viszont nem szereti annyira ezen a helyen, az a másik helyen jobban nőtt. Igen. Egy másik nagy probléma, hogy a tyúkjaink sokszor kiszöknek, hiába van 2 méter magas kerítés az egész tyúkudvaron, mégis egyszer sikerül nekik ezen is átrepülni, ha olyan kedvük van, és a magas ágyásban például többször is a tyúkok épp azt a salátát ették meg, ami a legkedvesebben nőtt számunkra. Ez itt az üvegházban a helyzet ma. Igazából ide bejöttek egyszer a tyúkok, a kerítés valahogy nem lehetett becsukva, vagy valami baj lehetett, valaki nyitva hagyta. Már szépen nőttek ezek a fentyhel, azt magyarul úgy mondjuk, hogy nem baj, később eszembe jut. Tehát ezek a növények, amik itt vannak, a tyúkok bejöttek és kapargatnak, és akkor az egészet tönkreteszik. Másrészt pedig itt hiába szellőztetünk, hiába van nyitva az ablak, meg az ajtó is. Igazából itt olyan meleg van, hogy ezek a növények talán nem érzik annyira jól magukat. Pedig öntözve voltak. Igen, öntözve.
Hát ilyen lett a saláta, amit a tyúkok néhány nappal ezelőtt megint leettek a magaságyásban. És érdekes módon ez a magaságyásban a föld itt elég száraz, pedig tegnap meg volt ez is öntözve, de ez a föld hiába drágán vett komposzt, meg magaságyásba való föld, nem tartja úgy a vizet, mint az agyagosabb föld. Ezek a paradicsompalánták, és Irma, ezeket te minden nap reggel kiszoktad rakni a friss levegőre, napsütésre, hogy erősödjenek. Ez fontos feladat, vagy ez elhanyagolható? Ez nem hanyagolható el, mert bent nem kapják meg a direkt napsugarat, meg egy pici szél megerősíti a törzsüket, megszilárdítja, ha csak bennőnek fel, olyan magas, vékony, gyengék lesznek. Mert bent sokkal melegebb van, meg a kinti levegőt meg kell szokják. Előbbi videónkhoz még azt is hozzá kell raknom, hogy amikor a házban nem természetes fénnyel növesztettük a palántákat, hát ez mind hiányzott, azért akkor is sikerült valahogy, de többször volt olyan, hogy az összes palántát újból kellett csinálni, mert nyargaltak fölfele, nem volt elég fényük, tehát igazán jól nem sikerült. De azért, hogyha valaki pontosan a hőmérsékletet és a fény mennyiségét szabályozza, akkor természetesen úgyis sokan sikeresek. Egy héttel ezelőtt körülbelül ekkorák lehettek, igen. Most pedig elég jól megerősödtek, és meg is nőttek rohamosan, ahogy kiraktad. Igen, meg a csalánlevével. Igen, csalánlével is voltak öntözve, ami szintén egy tápanyagot ad nekik. Ez a növény, ez Physalis németül, magyarul nem tudom a nevét, de ilyen apró volt, és amikor ki lett egyelve, egy hét után egész szépen megemberelte magát. Ezt a 3 paradicsomos edényt, ezt majd csak holnap fogjuk szétültetni. Nekem az volt a tapasztalatom, hogy amikor az ember szétülteti, akkor nem alul a szárának a kezdeténél, hanem inkább följebb a levél elágazásánál érdemes megfogni, illetve hát a földet szétszedni, hogy az a gyökere ne sérüljön. És talán amikor újonnan Irma beülteted, akkor egészen az első levélig be lehet ültetni a földbe, tehát idáig, ha ez így látható. Akkor nagyobb gyökere lesz. Akkor hosszabb lesz a gyökere és erősebb. Itt látszik egy ilyen, aminek az első leveléig be lett ültetve, ez paradicsom. Ezeket itt még újra kell ültetni másodényben, mert ez ilyen kevés földdel nem fog sokra menni. Ez itt két különböző fajta, ez talán egy kicsit később lett ültetve, de látszik, hogy itt az egyik még nagyon kicsi, a másik már sokkal nagyobb. Igen. További sok örömet kívánunk nektek a kertészkedésben, és amint lehetséges, jelentkezünk újból. Sziasztok!